Sziasztok, én Flóra vagyok, és ez pedig itt a Let's Play Retro 2 első része, ahol útjára bocsájtunk egy sámánt, és megnézzük, hogy mire jutunk vele teljesen egyedül. Tehát akkor létrehozzuk. Az előbb a nemtom.hu-val kisorsoltam, hogy melyik birodalomba menjek. Mint láthatjátok, a kéket hozta ki, tehát Ginnót választjuk. És mivel mondtam, hogy sámánt kezdünk, ezért el is kezdjük a sámánt, választunk neki valami nevet. Meg is van, betöltjük, várunk, malmozunk. Igen, szóval ez nem az első karakterem lesz ezen a szerveren, viszont nem fogok segíteni a másikakkal. Neki teljesen egyedül fog fejlődni, férje nem lesz. Tehát nem egy húzott bufticát fogunk gyártani. Üdvözöl is minket a szerver. A segítség, ezt mindig elsőnek gyorsan kiszeljük. Megnézzük, hogy miket kaptunk. Hát ugye kaptunk alapfelszerelést és szélcipőket, warpgyűrű, ami nem jó a tudtommal, mert bugos, legalábbis eddig az volt. Jól van. Lassulás immunos a pajzsunk, király. Öltözzünk föl. És kezdjünk is ölni. Mivel az első és legfontosabb dolog, hogy gyorsan meglegyen az 5 millió jangunk, illetve a 18-as szintünk, már ugye inkább 19. De akkor már legyen egy szép kerek szám 20. Tehát ugye kaptunk 200 bátorságköpenyt, mint láthatjátok, mindenféle cuccot dobál. Tehát vörös piától elkezdve a kacat cuccokig mindent. Hál' Istennek ugye, mivel most csináltam a regisztrációt, ezért egy héten keresztül meg van növelve 50%-kal, ugye? Az XP drop, illetve egy 7 napos harmadik kezünk is van, viszont a raktár az jóval tovább van megnövelve időbe, tehát nem csak egy hét. A biológus kutatását sem veszem fel, mert ez még egy tapasztalat, hogy ez is bugos volt, mint amikor próbáltam a másik karakteremmel. Ó, találtunk egy metint, milyen kár, hogy csata metin, ehhez még kicsik vagyunk, és pláne, hogy sámánok, hát nem tudom, az ilyet az level 1-es harcosom az lazán leverte, sámán az ilyet nem tud, legalábbis lehet, hogy én vagyok béna, de nekem nem megy. És különben is egy év mire lecsapná, nincs annyi idő, szerintem senki nem akar annyi időn keresztül itt nézni, hogy úristen, lement fél milliméter, azt a... Tehát, igen. Itt van a 7-es szint, szép lassan haladunk. Ó, van még egy harcmetinje. Elérem a 10-es szintet, és bemegyek a városba. Jó? Ha jó, ha nem jó, ez van. Ezt a metint se csapjuk le. Tehát azt jó tudni egyébként a szerverről, nem tudom hányan mondták már el, hogy teljesen GF alapú, tehát úgy, mint most már GF-en 105-ös egyelőre a max szint. A vértek is, fegyverek is teljesen ugyanazok. A fejlődés van egy kicsit
megkönnyítve a 200-as szorzóval, ha jól tudom, 200-as a szorzó. Hát illetve a Young Drop, meg mint látjátok, a tárgyaknak a droppolási esélye is megvan, kicsit emelve, nem kicsit. Szóval igen, a piacon is az egekben vannak az árak kb. Szóval nehéz lesz a sámán, de hát miért legyen könnyű, miért egy olyan videósorozatot kezdtem volna el, ami könnyű, nem is én lettem volna, tehát 9-es szint, akkor mindjárt megvan a 10-es. Már csak egy-két csoport macikát. Megölünk, szegény macikák. Tehát meg is van a 10-es szint. Na, ezeket még helyre rakjuk. Ó, medvepe, az nem szokott rossz lenni, hogyha van. A többi nekem fölösleges, szerintem. Aztán, hogyha nem, akkor csinálok egy kis karaktert. Akkor szedjük a kis lábacskáinkat, és megyünk vissza a városba. Ó, még egy metim. Bánat metim. Na, hát jól van, 10-es vagyok, akkor... Júj, 10-es vagyok, akkor itt a harang. Akkor álljunk neki csapni. Hát nem annyit ver, mint egy harcos, sőt, közelébe sincs. De hát, ez van, ezt kell szeretni, vagy nem. Talán ezért is van, hogy többen is harcost kezdenek, mert hát a harcos az kicsi szinten elég erős. Nagyot ver a metinekre, sok mindent lehet vele csinálni. Tehát nem olyan, mint ez a kis drága, hogy még elbírja a köpennyel, de később már nem fogja, hanem inkább csak ilyen egy-két csoportokat. Persze ezen is lehet majd segíteni optolással, ami egy külön művészet, és amit én személy szerint ki nem állhatok. De ez is a játék része. Szóval ez a metin annyira nem is tart sokáig, kíváncsi vagyok, droppol-e nekünk, elvileg kell ugye plusz-minusz 10 szint, és droppolt is egy készségkönyvet, na remélem aura, és kioltás. Kösz. Hát, ez gonosz volt. Nem baj, megyünk tovább a városba. Szóval, hogyha kell valakinek kioltás KK, aki véletlenül nézi ezt a videót, az írjon rám, és megdobom vele. Közben rendszeropcióknál beállítjuk a ködöt kevésre, mert engem idegesít, kamera nézés pedig távolira. Kamera nézés. Jól van, tudok beszélni, az a lényeg. Tehát van egy csomó villogó pontunk, aminek szerintem a felét figyelmen kívül fogjuk hagyni, mert hát igen, a küldetések azok benn maradtak, de vagy minek, azt nem igazán tudom, mert ugyanazt adja, mint GFN, tehát sok értelme nincs, főleg így, hogy kapunk alapcuccokat, mindent. Tehát akkor szépen odasétálunk a két oktatónkhoz, és hadd ne legyen könnyű már a dolgom, gyógyulásoktatóhoz oda megyek, és villámsámán leszek. Le is írja, hogy hogyan kell osztani, mintha nem tudnánk már magunktól is. De mindenki tudja magától is. És igen, hogyha megnézitek, hoppálag, akkor hajak között, hát itt most pont a férfiak vannak, király, jó vagyok, akkor a másik nem vannak a női hajak. Tehát itt vannak a hajak, és mint láthatjátok,
jó drágák. Szóval ezért is majd milyen a zsebünkbe kell nyúlni, hogyha szeretnénk. Hajasbabáknak ez igen rossz hír, ugye? És 30 naposak is. Szóval nem divatozunk nagyon. Oda megyünk a lovászhoz, mivel hogyha oda megyünk hozzá, akkor kapunk pacikát. De jó. Kedves lovász bácsi, adjál pacikát. Még nincs itt saját lovad, amennyiben szeretnél egyet, adhatok, megköszönném ide vele. Hát akkor kaptunk egy pacikát, persze, egyes, a lóhívásunk szintén egyáltalán nincs kihúzva. Szóval idegesítő, hogy folyamatosan nem fog jönni az a ló. És akkor osszuk ki a készségpontokat. Bácsi azt mondta 2 int 1 vit. Vagy státuszpontokat. Utána a készségpontokat. Hát, mint láthatjátok, vannak páran, hiába van iskolaidő. Ugye reggel 9 óra van. Hogy kerültek ide vagy gyalogsági katonák? El is mentek. Félnek tőlem, látjátok? Félelmetes vagyok. Hát most megkaptuk ingyér a lovunkat, a teljesen snasz alap lovunkat, amit ugye rendes merénen csak 25-ös szinttől kaphatunk meg. Lómedálokért itt valamivel egyszerűbb a történet, az 5 millió jön pedig azért kéne, hogy a közepes lovunkat, nem katona az az utolsó, ugye? Tehát a közepes lovunkat megkaphassuk. Kemény vagyok, mennyire? Nem nagyon. Jó, keményebb pedig nem van. Kicseréljük a potit. Minek fogjon majd, amikor van még kicsi. Aztán válság van, ne. Nagyot pazaroljuk. Na, nem tudom irányítani. Jól van, fura, nem vagy béna, kicsit. Ilyeneket nem szeretjük, mert a kegyencek azok gonoszak. Helyett az ilyen kis zöldnatis bácsikat szeretjük. Hát adott a kék követ, ugye? Szereti, ugye? Akkor az... Na, halljál már meg! Na. Ó, égkődarab! Haha, mondtam én, hogy dobnak. Hát azt nem. Jó van, akkor nézzük. Gyertek! Pff, és elfutnak. Hát ez hihetetlen. Mondom, félelmetes vagyok. Na, itt is van valaki? Vagy mitől? Van hát. Patek. De akkor biztos leütött a brutit. Oh, és nem. Na, akkor most jön a halál. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Nyeszeneket. Sebzem egyáltalán, mert nem látom. Ised. Hát igen, mondjuk legalább egy... Na, gyere már onnan. Legalább egy... 40, vagyunk. Jó esetben itt is eljutom. Na, gyere már. Nincs az. Tehát a 40-es, mi meg vagyunk 15 alatt, tehát az... És még ájulok is. Miért nem ájulási mond dobott a pajzsba? Ugye? Nyújtják a félkezüket. No, és majdnem. A kisujjukat, én meg le akarom harapni a félkezüket. Ugye? Nem elég a... Rövődnék dobni egy antikot. De nem tudom, eddig leütöttem X brutális, nem dobott még egyik se, semmi. Látjátok? Ez, ezért pénz. Money. Mennyi vagyunk, kemények, mennyi vagyunk. Heroinok. Póválkodunk egyet. Sok a kegyenc. Francba. Hús. Ó, király. Egész jók vagyunk. Kis fotogirálással meg lehet oldani mindent, ugye? Hoppá, rossz gombot nyomok, semmi gond. Van, most ja, 15-ösek voltunk.
Majd kitörött porcelán, ebből, hogyha itt maradunk, akkor kb. Annyi lesz, hogy egy egész étkészletet össze tudunk tenni, látjátok itt is van. Összeragazhatjuk a törött porcelánokat, összefelzízőket, kéne egy étkészlet. Megy a hozományunkba. Mint láthatjátok, a fejlődős részt kicsit megvágtam, hogy ne legyen annyira hosszú és unalmas, de most itt vagyunk ismét városba, és kiosztom a maradék képességpontokat, tehát 15, 16, 17, nem váltott természetesen, miért is váltott volna. A maradék 1 pontot rárakom a villámhajításra, de nincs akkor se baj, ugye, hogyha nem vált, mert igaz, hogy a boltokban alapvetően ugyanazok a dolgok vannak, mint GF-en, azonban a vegyes kereskedőnő kicsit kivételt képez, mert nála van készségvisszaállító, csak jó, díszhajtű, bla bla bla, nem tudok segíteni, most elfoglalt vagyok, bocs. Hol a hajtű? Ahol hagytad? Vigyáztál volna rá jobban? Tehát, mint láthatjátok, az alap dolgok mellett megtalálható még itt ugye az italok, jó, azt hiszem ez nincs bent. Értem, hogy nem itt van. Nem. Tehát a katonapaci könyv. Vajon, hogyha én ezt fogom, akkor? Nem hiszem. Na, ugye az megszokott csomó, az üres üveg, ami az italok elkészítéséhez használatos. A bátorságköpenyt is itt lehet beszerezni. Az állapot visszaállító, azzal a státuszpontjaira tudod ugye lenullázni. A készség visszaállítóval meg ugye a készségeket, és akkor már váltani fog, meg van érzelem az. Na, 10 yangér. Akkor ezt is javították. Harmadik kéz, 500 000 yang. Király. 3 óráért 500 000 yang, azért az úgy kicsit erősnek érzem, de jó. Szélcipő meg 20 000, hogyha nem az eredeti gyárit használ. Vagy 20 000, 20 millió. Nem tudok beszélni. Semmi gond? Na, akkor visszaállító, üdvözöllek, bla bla bla, a könyörgést állítjuk vissza. 17 pont, villámkönyörgés. Mi reszettelődjön? Ja, reszettelődjön! Ékezet. Jó. Biztos, igen, átgondoltam, rendesen átgondoltam. Villámkönyörgés. Na ezt olvastátok el. Na, akkor újra rápakoljuk az összeset a könyörgésre. És odával határos módon váltott is. Tehát akkor ennyi lett volna a mai videóba. A 20-as szintet elértük. Itt a bizonyíték, mert ugye itt csak 15. Na, itt elértük a 20-as szintet. Az 5 millió sajnos még nincs meg, az majd a következő videóra meg lesz, ezt így megígérem. És hát remélem, hogy tetszett, remélem, hogy ti is kipróbáljátok majd ezt a szervert. Hogyha igen, akkor itt találkozunk, engem megtaláltok Cat néven. Szóval, hogyha tetszett, akkor lájkoljátok, osszátok meg, kommenteljetek, stb. Ja, és iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!